Épp 100 éve az Est-újság mozgófilmes melléklettel kezdte gyarapítani profilját. 1918 őszétől a következő év tavaszáig minden héten a lapban megjelenő cikkekhez készítettek mozgóképes híranyagot. Ezt a sorozatot váltotta fel 19 tavaszán a Vörös Riport film, amely már a Tanácsköztársaság híradója volt, és amely annak bukásáig tartott. A híradók kameranegatívját és kópiáit a Tanácsköztársaság leverése után a rendőrség elkobozta és bűnjelként őrizte. Így maradt fenn hiánytalanul csaknem egy évnyi filmkrónika, amelyet most a Magyar Nemzeti Filmarchívum digitalizál, hogy legérdekesebb riportjai alapján hétről hétre megmutathassa, hogyan éltek a magyarok 100 évvel ezelőtt. Hosszú vita után 1919. február 2-án elfogadták a földosztásról szóló néptörvényt. Ennek értelmében az állam kártérítés ellenében kisajátítási jogot kapott a nagybirtokok 500 holt feletti részére, hogy a földművesek számára családi, kis és középbirtokokat alakíthasson ki. A törvény végrehajtásához, ígéretéhez hűen, elsőként Károlyi Mihály köztársasági elnök látott hozzá 28 000 holdas Heves megyei birtokán. Az ünnepélyes földosztásra február 23-án vasárnap került sor Kákápolnán, ahol a szónoki emelvényt a 48-as Honvéd emlékműnél állították fel. A járás, a megye és a község képviselői után a kisgazdapárt nevében Csorba Mihály földműves köszöntötte az elnököt. Ezután Károly szólt az egybegyűltekhez. A demokratikus birtokreformért cserébe hatékony termelő munkát kért a földhöz jutó emberektől. Szavait percekig tartó éjjenzés és megadjuk kiáltások követték. Az új népkormány miniszterelnöke rövid beszédében munkára, rendre, egyetértésre és jogtisztaságra buzdította Kálkápolna népét. A földművelésügyi miniszter egy új korszak határának nevezte a földreform elfogadását, mondván, a föld annak terem, aki megműveli. Ezután bejelentette, hogy a Birtokrendező Bizottság másnap hivatalosan is megkezdi munkáját. Károlyi Mihály a földosztás megkezdésének jelképeként saját kezűleg vezette be az első igényjogosult, egy rokkant katona nevét a lajstromba. Az államtitkár, aki maga is földműves volt, a parasztokat arra biztatta, hogy ezentúl jobban álljanak ki magukért. Ezután következett az első mesdjekövet jelképező oszlop leverése, a földreform életbelépését hirdető emlékhalom közepébe, melyre Károlyi után a kormánytagjai, köztük Buza Barna és Garami Ernő is jelképesen vetettek egy-egy lapátnyi földet. Az ünnepség a himnusz hangjaival ért véget. A Corriere della Sera olasz napilap munkatársa többször is járt hazánkban, hogy saját benyomásai alapján informálhassa az olasz közvéleményt a forradalom utáni Magyarország mindennapjairól. A kommun hónapjaiban végig Magyarországon tartózkodott, később könyveket is írt az eseményekről, és a későbbiekben is rendszeresen tudósított az országról. Magyar színésznő tett feleségül, leghíresebb műve pedig a Dolce Vita, amelyből Fellini készített filmet bő 40 évvel később.
Február 20-án este kommunista agitátorok által feltűzelt munkanélküliek támadást intéztek a Szociáldemokrata Népszava szerkesztősége ellen. A Népszínház utcában aznap este elszabadult indulatok lövöldözéshez vezettek, melynek során 6 rendőr és több civil is életét vesztette. A rendőrség másnap hajnalban letartóztatta a kommunista vezetőket, a Vörös Újság szerkesztőségét pedig bezáratta. Válaszképpen a Szociáldemokrata Párt felhívására másnap reggel 9-kor sztrájk és kommunista ellenes tüntetés vette kezdetét. A munkások szervezett csoportjai mellett a katonaság is felvonult rendezett menetben. Mintegy 100 000 ember az Országház térre meghirdetett nagygyűlésre igyekezett, s közben a népszavát éltette. A tér és a térre vezető utcák megteltek. A tömeg akkora volt, hogy a főlépcsőn álló hivatalos szónokokat nem is hallhatta mindenki, így 5-6 helyen különböző szónokok egyszerre beszéltek. Böhm Vilmos kijelentette, hogy a régi rend hívei a kommunisták személyében kaptak új segítséget a forradalom vívmányainak megdöntésére. A többi szociáldemokrata politikus szintén a jobb és baloldal felől egyaránt megnyilvánuló ellenforradalmi törekvések veszélyeire hívta fel a hallgatóság figyelmét. A Népszínház utcai harcban elesett 6 rendőr temetésére pár nap múlva, február 25-én került sor, fényes rendőri és katonai pompa mellett. A gyászszertartás után az Országház kupola csarnokában felravatolozott áldozatok fehérérc koporsóit az épület előtt felállított 4 égőfáklyával szegélyezett dobogón helyezték el, hogy a téren összegyűlt hatalmas tömeg is végső búcsút vehessen tőlük. A koporsók körül a katonaság, illetve a lovas és gyalogos rendőrök díszbe öltözött századai álltak sorfalat. Megjelent a kormány, a főváros tanácsa, a különféle pártok, testületek képviselői és legalább 100 000 budapesti polgár és munkás. A gyászdalok elhangzása után a parlament lépcsőjén felállított, lepellel borított emelvényről hangoztak el a szónokok búcsú szavai. A belügyminiszter az új forradalmi Magyarország bátor védelmezőinek nevezte a mártír halált halt rendőröket, akik hősiesen teljesítették vállalt feladatukat. A Szociáldemokrata pártvezér pártja nevében köszönte meg azt az áldozatot, amit ezért az épülőben lévő országért hoztak. A Nemzeti Tanács elnöke ez alkalommal mint katolikus plébános búcsúzott a fiatalon elhunyt hősöktől. Halálukkal kapcsolatban kiemelte, hogy az értelmetlen háborúval szemben ezúttal szent cél érdekében mások életének megmentéséért áldozták fel sajátjukat. Miközben a Honvéd zenekar Chopin gyászindulóját játszotta, gyászkocsikra emelték a koporsókat. A temetési gyászmenetet a rengeteg virágot és koszorút szállító hintók nyitották meg. A gyászoló tömeg beláthatatlan sokasága méltóság teljes csendben haladt végig az Alkotmány utcán, majd a Körúton és a Rákóczi úton át a Kerepesi úti temetőbe. Február 20-án csütörtökön délben mintegy 3000 cipészkisiparos és kiskereskedő vonult fel a Kereskedelemügyi Minisztérium épülete elé,
a forradalom óta elharapódzó bőr és cipőuzsora ellen tüntetve. A téma természetesen nem csak a tüntető kisiparosok és kiskereskedők szűkebb körét foglalkoztatta, hiszen mindenkit érintett. A cipő ugyanis nehezen beszerezhető luxuscikknek számított a háború vége óta. A bőr és cipőforgalmat szabályozó háborús rendeletek tekintélyüket vesztették. Az árak a zugforgalomban rövid idő alatt elérték a háborús uzsoraárak többszörösét. Egyes bőrkereskedők, cipőgyárosok és cipészek hónapokra való bőranyagot halmoztak fel, mi alatt a kisiparosok és munkásaik anyaghiány miatt nem tudtak dolgozni. A forradalom után nem sokkal megszüntették a cipőjegyrendszert, és ezzel egyidejűleg szigorú, korlátozó intézkedéseket vezettek be a cipővásárlásra vonatkozóan. Mindezek fényében nem csoda, ha a vevők hatalmas hálát éreztek egy-egy új cipő elkészítéséért, amivel egyes árdrágító suszterek rendre vissza is éltek.